Üdv újra itt mindenkinek. Csak nem pofáztak olyan sokáig. Egy idő után elhallgattak. Folytatjuk tovább a Marvel's Midnight Sun-t. És előre is bocsánat mindenkitől, aki nagy Marvel fan. Én meg nem tudom itt a szuperhősök neveit, de ez van. Tehát őket mindenképp vinni kell, van egy empty slotunk. De senkit nem tudunk vinni. Hát akkor így megyünk. Speak to Doctor Strange. Are you ready? The prophecy Kész of the vagyunk. midnight sun does not linger, and neither should we. Lilith possesses the Darkhold. If she forced her way into my sanctum sanctorum once, I suspect she can do it again. You are a sorcerer supreme. Can you not predict her Szerintem te vagy movements? lenne varázs, akkor ne tudod megjusson hova fog menni, vagy mit fog csinálni. Since your mother breached the sanctum, De I sense normálisan that the igen, future has de grown volutinous in itt az nature. anyja idejét a Sanctum, azóta beavatkozik az erőibe és nem tudja. Fuzzy. My predictions are fuzzy. Úgyhogy a előre megjósol For the dolgaid nem first time as fixek. sorcerer supreme, I cannot foresee how the future unfolds, and with my apprentice in És danger, most először I nem cannot tudja tell. jósolni, mi fog történni. És I vissza understand the tudja urgency. fogni. Your apprentice is in grave danger, yes? Igen, a tanítványa nagy veszélybe van. Wanda is no Wanda. mere apprentice. She is the Scarlet Szóval Witch, Wanda nem one of csak the egy strongest gyakornok, ő magical a practitioners Scarlet I have Witch. encountered. Legerősebb But varázslókkal she hasn't találkozott. channeled such power on her own since... Never mind. És One sosem, crisis vagy at nem a time. használt ilyen nagy erőt mióta, I do de nem not doubt fejezte be, Wanda's hogy capability, mióta. but without my predictive acumen, I cannot bolster the wards should she need it. Still, the wards are woven into the sanctum's very essence. They Micsoda? should hold. Hogy ezek a In any pítő case, mágiák all will be a revealed with time. I épület suggest we make use of it alapjai, while it tehát still meg functions. kell, hogy tartsák valamennyi ideig, We should úgyhogy... hurry. As much as I'd love to hear a first-hand account of your exploits, time is of the essence, I'm afraid. Jó, akkor húzzunk. About time. Not just about time, Mr. Brooks. Time, space, reality, the Nem csak building az idő, blocks of az magic. idő a All must be hely constant for my és a goals to work properly. Yet valóság. as we now know, Minden itt találkozik. that is no longer the case. We've heard. Several times. Magi. Otherwise, I would still be hunting dread maidens in my sleep. Indeed, Nem tudom, ki and ez a while I certainly mindig. appreciate the view of this vista, I fail to see how it will hasten our return to the sanctum. Magic is the answer. No, as I've just stated, magic is the problem. Nem az a Your magic magic. is. Not ours. Csak az ő varázslata az, ami The ground you are hibás, standing on exists a within two övéké nem. worlds. A mystical anchor point to Ileana's realm that allows her to... Well, I'll just let her show you. Szóval ez az ő világába egy ilyen anchor point. Mondom, inkább nem mutasd. Hagyja, hogy nem mutassa. Részt vágott a tízű szövetén. Menjünk. You are standing in limbo, Ez a limbo. nexus of all realities, Mindenféle both valóság real közt or átjáró. otherwise. A chaotic but secret realm, beyond the influence of Lilith. És idáig már nem ér el Lilith keze. Are you certain of that? Because I am sensing all kinds of... Dark Mert energy. különböző sötét That energiákat feeling you're érez. being watched. General hellhole vibe. Yes. All these potentialities converging at once?
truly surprising feat, Miss Rasputin. For someone so young, of course. You think this is crazy? Wait until you see Ha ez Manhattan. őrültnek tűnik, akkor várom, hogy meglátja Manhattan. Kiugrik From valamelyikből here, valaki. magic can open gateways to just about anywhere on our planet and beyond. We don't want to risk punching through the wards protecting your sanctum, Doctor. So we've chosen a safe exit a few blocks over instead. Couldn't be Ja, egy worse pár than the last time. épülettel arrébb fog megjelenni. És nem tudták befejezni a mondandókájukat. Hát fiam, Manhattan, hol van Pókember? Mindjárt biztos lesz. Hey, I'm walking here. All I ate today was a bagel. Well, at least we know the wards of protection are still in place. Hát tudják, hogy a védőpajzsé fenn van. Vagy védővarázslat, erre elkezdett leomlani. I suggest we hurry. Kik jöttek a hídra? Persze, hogy hídra. Arm Alpha in position. Nem egy átlagos harcos. Welcome to New York. I hesitate to call this good news, but I'm seeing minimal Hydra resistance between you and the sanctum. Looks can be deceiving, I'm afraid. There's no way these foot soldiers are behind the disruption of the wards of protection. Ez Blade, ez a Hunter. Oké. Na, van már heal. Ezt hiányoltam amúgy. Mi ez a chain? Szóval egy gyors támadás az vissza fogja dobni. Ez azon meg is van. Ezt visszakaptuk, mindig 3 kártyánk van, és az akkor neki van még egy ilyenje, nem? Nem, még nincs egy az egy volt. Ez egybe kerül. És komolyan egy köteg újsággal le tudjuk sebezni? Most viccelsz? Tízes sebez egy köteg újság. Hát nézzük meg, hogy mi ez a chain, ez mi a franc? A hajó akkor 2 embert tud támadni, ha közel vannak egymáshoz. Who's next? Másik az viszont Not bad. sebez. Not great, but not bad.
Két kártyát tudunk játszani. Hogy ezt az elején kellett volna elnyomni. A gift from ancient traditions. Tehát ha ezt elnyomom, csak nem hal meg. Egyik se halt meg. I am impressed. Au. Az újsággal kiütöttük. Miért csak oda? Aha, akkor át kéne mozgatnunk ide. Strange-et. És akkor tudom ezt használni. I hope this is one of the stronger arms. We did come all the way here for a fight. Let's give it. Azt nem halt, nem képes volt nem meghalni. Aztán meg fog halni. Engaging target. Payback's gonna be fun. Pathetic. Hold for backup. That Akkor jött gamma még spike we kettő. detected in your area seems to be growing. Let's assume that's not a good thing. Gamma or not, I feel the hand of my mother at work here. Azt eljátszhatjuk, ezt úgyis vissza fogjuk kapni. They're mine. That was really something. És az 15-öt sebez. Annak 5 van, annak mindegy. Ez 30. 15-öt sebezne, ha... I don't have magic healing. Stun-on, nem fog támadni, nagyon jó. Mindenkettő meghalna tőle. Ha 4 heroizm lenne, akkor plusz 15 damage, de ez nem kell az a poén.
Ki mind a kettő meghal. Even for Hydra. És jaj, van még egy enemi. Hát azzal nem fogunk. De ezzel nem tud semmi se csinálni. Hát 30-at nem fogunk rásevezni, akkor 5 a HP-ja. Skip. New turn. You can't be serious. Wanda is calling out to me. I feel her struggle. Need to Most concentrate. komolyan? And Legyen I normális. won't be doing that again. Hát bazen nem. Kis jóver ki volt, de It's always some kind of rings or wins with you, Doc. de meghalt. Misguided as they are, remember, Hydra is still human, Hunter. Not Lilin. You were saying? The lifeblood of the mother pumps through our veins. The mother is eternal. Hydra is eternal. Az ilyen Lilith víre folyik benni. Átáltozik valami kis szörnyetegé. Vagy csak meghal. Itt, itt. Wards! Weakening! Cannot let them fail! Erről ennyit. Szőrtél fel Lilith? Miért kell vonta Lilithnek? Exactly. Azt mondja, ó Istenem, ezt nem is pontosan. not going to like this. No. I'll handle it. Not. Do not fear your magic, little wizard. Nem félvágjájátok, és varázsról. We are venom to all who oppose her. And you Ez Témo Venom. Turbósított Venom. Szóval hősies támadásokkal kell támadni. És nem lehet tudni, hogy melyik hőst fogja támadni. It calls itself Venom. Until now, a pale imitation of a very heroic young friend of mine. We will feed your ugly tongue to the spider wizard. Marinate it in his stomach juices and eat it with his spleen. Ja, egy támadásunk van, ahol sincs elég semmi, szóval... Kérek el hidrót, hát ezzel kurára sokkal előrébb kerültünk.
lucky to still be breathing. Mik ezek a robbanó hordók? Miért nem? Bazdmeg. Annak se sok értelme, hogy egyetlen valami sebelni tud. Interesting. És komolyan. Ezt ki csinálja, most tudom. Azért ezt annól sikerült, úgy látom. Level upot kapott. Az mit jelent? Kell aki gyógyítani. Hát amúgy... Walk in the light. Doctor. You're too strong for you. Igen, azért fogsz menekülni. Azt hittem. It's hard for an amorphous pseudo-human. This house belongs to Mother now, as you belong to us. We shall start with your juicy entrails, then slowly savor your delicious brains. Are the rest of your mother's children so chatty? Thankfully, no. No half. Azt látta, hogy gyógyult volna, hogy van gyógyult volna. Ő is level up volt. Következő fizikai támadást megvakítja. Ne szórakozz már. By the will of the old gods. Aztán minden történik. Jó van, mind a kettő káó. Our reputation isn't enough to scare off these so-called children of Lilith. És ő meg tudja, hogy ide mozgatom aztán és azt fogja mondani, hogy já, ezt nem. Nem. Persze, hogy nem tudja.
Screw you. Ki tudja akkor arrébb rúgni? Húzunk egy kártyát. Pain only makes us hungrier. Oké. Nem egyszerű amúgy, azt kell, hogy mondjam. I cannot move. How am I supposed to get this stuff out of my hair? Hajából. A Not legfontosabb, quite ready összedik to a give hajából. up just yet. We may not be ready for this thing yet. Might be smarter to pull back until we know what we're up against here. Yes. Menekülni kéne. Be eaten. Fill our belly with your tasty fear. I shall fill your belly with my blade, demon. Impressive. De megint is semmilyen támadott. Szerintem bármilyen támadással összedne a bondot rólunk. Csak össze se tudunk támadni. Tehát ez így baromi jó. Watch closely. Úgyhogy húzni kell kártyát, mert ez így nem poén. Na! Van egy strike. Chain. Ez a bondos szedéle? Watch me. Even we have our limits. Két kártyát játszhatunk ki. Neki passzoljuk a falnak. Miért ilyen messzire? És most lesz két pontunk. Hogy ezt ki tudjuk játszani. Mennyi az élete amúgy? 65 még mindig. Sometimes I even impress Na, myself. ő is level up volt. Plusz 5 health, plusz 2 offense. Bármi is, az. Majd több kártyát úgy tudok játszani, hogy dobom. Követ. Nézzük mi a francot csinál. Like being hit by a hell lord. Only more. Nem fejezte be, amit mondanám, párt, figyelj már. Mother blesses us with power. Mother blesses us with strength. We protect the mother and are rewarded with your meat. And to think Lilith was a vegetarian. A frászról beszél, ez milyen vegetáriánus? Az, hogy messze vannak egymástól. De akkor
Megtaláljuk össze ezt. És Symbiote skins remove, oké. Az a poén, hogy ezt kéne, de ez is csak kettőt ad. Mind a kettőt ki kéne ahhoz, hogy érjen valamit. Hát... Vegyük meg azt a buzit. You were too weak for this fight. De kapunk még egyet. Viszont az utolsó két támadó kártyát. Igen. You should not have come here, Leon. Your friends cannot help you. Mother may have claimed your soul, but your brains shall be ours. A piros körömből mindenki meg fog sebződni. Megoldjuk. Was that truly your best? Mondja, most már kívül van szerintem. És... van egy hős támadásunk. K.O. Venom meghúr. No escape from me, demon. Hold up. We don't know what we're dealing with yet. Easy prey, azt mondja. Letaglózta a csajt. Megjött a kedvencünk. Peter? Melyik Pókember? You know, being friendly. Seemed like you folks could use a hand, Doc. Spider-Man! Jeez, Eddie, what happened to you? That's sort of a horrifyingly terrible new look. The tongue was gross enough, but whoa! Someone is extra touchy today. We will rip your face off and suck the marrow from your Mindig elég volt. Always nice to see you too, buddy. So, I'm thinking your friends here could use a little break. How about I take Eddie here for his afternoon walk? Don't worry, Doc. That's just his way of saying he cares! Jobban utálja a Pókembert, mint bárki más, és inkább hogy utána megy, nem semmi. Két csillagos mission ratinget kaptunk. Megkaptunk egy magazint, hogy mi a franc ez. Lehet ability-ket craftolni. Mi a franc? És update-elni is.
kezd Marvel Snap hangulata lenni, tehát ott is a kártyákat kell ugye update-elni, mert mit tudom én, hogy harcoljunk. Kíváncsi leszek, hogy milyen hosszú. Miért nincs semmi zenetöltés közben? Esik az eső, azt itt várja a csaj, hogy visszajöjjenek. Congratulations. New world or not, some things remain Új világ vagy nem, néhány jósodó változatlan marad. Look. Boldly charging headfirst into the jaws of your enemy. Courageously risking the lives of yourself. Most leszhagyja a csaj a csajt, hogy mi a fasz csinál. Just to play the hero. Hogy hátra léptek? This is the Fire Dragon all over again. Fire Dragoon. My Fire memories may be Dragoon. fragmented, but as I recall, I killed the bastard. Nagyon úgy áll mindjárt, mint a Fire Dragonnal, és azt mondja, de őt is ő ölte meg egyedül. Of course. I see it now. The look. Cut him some slack. It wasn't that simple. De hagyd már egy kicsit, nem volt olyan egyszerű. Mondja, sosem olyan egyszerű. És az igen, azért tudta, hogy nem lesz egyszer, azért küldte őket együtt, de ha Spider-Man nem lett volna, akkor szopatták volna. She means I could have died. Again, putting an end to her eternal crusade against my mother. You've been through a lot. For now, it's enough that you all made it back in one piece. More or less. Többé-kevésbé egy darab vissza, de fiam, rajta van amúgy a szimbióta darabja, akkor a szimbióta tudja követni, hogy hol van, nem? Get some rest. Kettő friendship XP Blade-del, meg Tony Starkkal is. Ez a futás, ez olyan furcsa, hogy nagyon-nagyon-nagyon gyorsan haladunk. Mik ezek? Ah, I see. Jó, neked. Ő látja, én nem. Interesting. Plusz 5 arcane knowledge. Fascinating. Csodálatos. Fantasztikus. What is this? Akármi is kapjuk érte a nem tudom mit. Nincsen kiúcsunk, hogy kinyissuk. Találtunk egy masterwork-öt, oké. Ugrani továbbra se lehet. Kinek a sírja? Mushroom. Oyster mushroom. De mi a francból kell craftolni? Miért lehet gombát gyűjteni? Szám tudj megolvasni. Most elfelejtett olvasni, tovább nem tud olvasni, ennyi. Nem gondolom, hogy ekkora területen lehet mászkálni. Lehet mászni a kútba, ajjajjaj, ez nem jó. Miért lehet lemászni a kútba? Van egy ajtó a kútba. Megtörött létre. Arról jöttünk. Most királva induljunk már tovább. Keresünk még gombát. Nem vagyok ilyen, hogy tudom, nem erre kell jönni, de kíváncsi, hogy mi a franc van itt. Gombán kívül. Úgyhogy kaptunk olyan árkánát. Egy csomót. Itt is van valami. Van Batman barlangja. Bazdmeg tényleg Batman autója. Nem ez a Ghost Rider inkább. Inkább Ghost Rider-ének tűnik. Quentin Carnival, azt nem tudom milyen szuperhőshez vonatkozik, de... Lehet sétálni. Hogy ugrani nem? Van sprint, viszont tudok sprintelni.
Még nem tudom, hogy lehet a swingből. Ja, a stick volt, aha. Ezek a kapuk mik? Majd kiderül egyszer, leuralni nem lehet. Itt a aréna, itt lesz a fight. Még a varázska van a kőbe. Kettő skill essence. Milyen marhaságokat lehet ebbe gyűjteni? Tehát ezek mire jók? A skill essence azt el tudom képzelni. Az arkanát nem igazán értem, mire lehet itt használni. Ja, az a fény csillog vissza, bazd meg. Talk to Tony. Hunter, you look scathed. Hey, for what it's worth, I think you did okay out there. You got some decent hang time, even given you were wearing, what, 70, 80 pounds of chainmail? Szóval nem rossz ahhoz képest, 70-80 kilónyi páncélt visel. Solid 6 out of 10. Don't worry, you'll get there. With a little help. Ja, kösz. Your support is appreciated. Oh, no problem. Hát az elég szebb You're not allergic to mimetic poly... You know what? Never mind. Why spoil the surprise? I couldn't help but overhear Auntie Caretaker over there telling you to get some rest. That sounds like a good idea to me. I suppose I could keep you company on the Csinál neki egy ármort, bazd meg, tutira. Lemerem fogadni, Stark mindenkinek ármort csinál. No one should be forced to walk the hallways around here alone. Már kérdezte, hogy nem-e allergiás a polimerre, amit ugye ő csinált. Tart ki. The old room, huh? It's not bad. Ez az ő régi szobája. Solid construction. Almost cozy. Love the antique furnishings from the early Mephisto collection. Full transparency, Hunter, there's another reason I asked to join you here, other than my abject terror of this entire facility. Stopped here before, while you were out. Wanted to surprise you with a nice little housewarming present. Was also to write you a lovely welcome note, but I'm fairly certain that wasn't red ink in your quill. Nem volt piros szín a köpenyén, vagy mi? Choke. But I do not have a quill. Even better. Relax, Tony. I simply jest. It is an ink derived of the spider lily flower. Red spider lily flowers. Of course it was. Obviously. With just a touch of amphibian blood. For power. Haha! Another zinger. And we'll just leave it at that. Well, I Ez a suppose Stark bőte, már most megmondom. Nem csak hogy olyan, hogy ő lenne Peter Parker, az meg kávé. Tehát hadar, hülyeségeket beszél, és viccelődik mindenem. Tiszta Peter Parker. Right back at you. Oh, and if you hear the shrieking of a grown man, please ignore it. It's just me walking to my room. Nyissuk ki, milyen ajándékot kaptunk Tony-tól. But if you're hearing this message, you already know that. Superlink. When I'm not saving the world, I solve the world's problems with technological means, like the one you're holding. I call it the Spark, a secure information and communication device built only for superheroes. It does all the usual. Csodálatos. Messages, pictures, and calls for some reason. Tehát képeket, hívásokat és üzeneteket lehet váltani, lehet néha egy mobiltelefon. You might ask, Tony, aren't you just repurposing a failed product from your communications division? If you do, I'll revoke access and let everyone else know you're a jerk. I call it the Wonder Man rule. Maradt a térkép, hősök.
Inventory settings. A super link. Fantastic. Explore my room. Tűz. Doboz. Mit kell? Journal. Oké. 1703-ba írta van. Gyakorolnia kellett az írást. Maybe it is time I start writing in it again. Át lehet öltöznünk. Ebben jobb a segge, úgyhogy ezt veszünk meg. És a poénból is. Closet és painting. We were all so happy then. 1710. Olaj, festmény, vásznon, milyen boldogok voltak akkoriban. You fucking... Aludjál most már, akkor? Mit álmodik? Majdnem, hogy az álmát is végig kelljen harcolnunk. Tutira gondoltam. The book! Is she reading from the book? Can we advance? No! Hold the line! I can stop her! Only I can stop her! Akkor is Lilith. Bazd meg. Charlie! Charlie! I know. I missed you too. Fiam, bazd meg, ez kutya vagy? Démon. She's been visiting your door every morning for the past 300 years. 300 éve mindig itt van az ajtó előtt minden reggel. Not just her. I suppose that's why I might have been a little curt before. A little? You already made the ultimate sacrifice once. Tehát így is feladozta magát. Nem akarja látni, hogy még egyszer megcsináljuk, hogy feláldozzuk a saját életünket, hogy legyőzzük Lilithet. First lesson you ever taught me. And still the most important. Especially now that you have all these eyes on you. I haven't noticed. To these people, you are a being of myth and legend. A grand hero. Az igen, tehát az ember ezzel olyan lenne, hogy hűs, meg legenda. Mi az a nyaklánc, ami rajta van? Valamit nyavajgott a nő, hogy a nyaklánc. It's not enough that you are a hero. You need to decide what type of hero you will be. Én döntöm, hogy milyen hős leszek. I'm sure there will be plenty of opportunity for that in the days to come. For now, I would head to the forge. Our new guests are eager to show you something. A Forge-ba, mert valamit mutatni akarnak. This was a lot easier when it was just you and I beheading the Dark Legion as we traipsed through the woods. De sokkal könnyebb voltunk, hogy csak mi ketten harcoltunk a Sötét Légió ellen. I never could. Forge, menjünk a Forge-ba. Téli búg. Spider-Man és az családos barátai egy szörnyet szabadítottak a városra. Csak nem, G. Jonah Jameson. Next thing I know, the sanctum is airborne and covered in slime. Now, think you can tell your friend inside there to turn it up a few hundred Kelvin? I could. However, it might shatter the containment spell preventing him from incinerating this facility.
Milyen démon van benne? I think we're good. And just in time. The forge has certainly Jó, megváltozott a kohó. Caretaker said this all happened after your siesta. Mi mondta, hogy hát igen, az mindazután történt, hogy ő állva, vagy feláldozta magát. Sumerian Fire Demon, tűzdémon van benne. Once you get past the esoteric terror of the situation, I found this thing actually has some uses. Molecular bonding, breaking down evil gamma serums, fashion accessorizing. Yes. Fashion accessorizing. Milyen right. It's ready. Széket csinál. Your armor seemed to offer minimal protection against the venom creature. Nem volt elég erős a páncélja a Venom ellen, úgyhogy gondolták, hogy kéne neki egy upgrade. Caretaker did not mention that you two were such skilled smithies. Nem mondta a Caretaker, hogy milyen jó kovácsok. Perhaps you should just try it on. Hát, hogy csak fel kéne próbálnunk. Pedig szépen hátrafordulnak. Hát... Still think I could have used a cloak. Szóval szerintem mindig jó lett volna rajta egy köpeny. De hát ez mondja pont Doctor Strange, na mindegy. Stylish, damn near indestructible. Közel elpusztíthatatlan. I still think it could have benefited from a cloak. Hunter, your new attire suits you quite well. But how are you holding up on the inside? Hogy tartom, I know hogy it's easy vagyok. to look upon me and simply see the universe's utmost authority on all things mystical and macabre, Hunter. However, in addition to being Earth's sorcerer supreme, I am also your doctor. Ő doktor You is, mean a hát physician tudja. of the medical arts? You jest. I assure you, Hunter, I do not jest. They don't call me Mr. Strange, now do they? Except for Tony. Doctor Your Strange. awakening ritual was admittedly a touch more chaotic than I had originally intended, and well, after your violent encounter with Venom, my oath to Hippocrates compels me to check in with you. Na, hogy mi, hogy orvos, azért állandóan csekkolni fog minket, hogy vagyunk, meg hogy érezzük magunkat. Ha a sír rossz oldalán keltünk volna fel. However, I do feel some grogginess, a tinge of nausea, sense of memory loss upon time of passing, water your itchy eyes, common side effects when one is pulled back into the light. Believe me, I know. If any other symptoms arise, honnan tudja? Nagyon tudja, milyen mellékhatásnak az, hogy feltámasztanak valakit. I have a cream for that. In any event, Carving of four brains. I, for one, do not know if I will ever feel 100% again after the events of yesterday. I still can't believe what transpired. The sanctum, all that knowledge, Wanda, lost. Swallowed whole by the black mouth of that foul venom creature. With all my resources, all my gifts, I should have seen this outcome spelled out in the sacred geometry of this universe years ago. But I... Szóval nem látta ezt előre, hogy Venom így megtámadja őket, és eltűnik a száj... Megette Wandát, mi van? Nem elhúzta izébe? I would rather stand down a horde of rampaging Lilin than face one of Agatha's mathematics puzzles. Sacred or not, geometry be damned. I'd be lying if I said it wasn't my least favorite requirement in pre-med. Still, if only I had studied harder, I would have reached some deeper understanding that could have altered this outcome. We will alter this outcome, Doctor. On that, we most certainly agree, Hunter. It's not just the Sanctum Sanctorum that was lost yesterday, it was my protégé, Nem csak a épületet vesztettük, hanem ugye egy csomó tudástárháza volt, hanem Wanda is eltűnt, és neki kellett volna vigyáznia rá. Úgyhogy nem akar megengedni, hogy ez történjen velünk is. Perhaps my wisdom may benefit you more than it has me thus far.
Tudjuk, hogy mi van, úgyhogy azt nem fogom megkérdezni. Mi van a varázslóházzal? I have never heard of a protection spell that powerful. In your time, I'm sure you encountered a variety of minor wards and protective spells. The Sanctum Sanctorum was shielded by one such incantation, but greatly amplified by the convergence of ley lines. Aha. Will the wards ever provide the same protection that they had? It may be possible to undo the damage, but now that a weakness has been exposed, I'll have to rethink my approach entirely. Hát az mondja, hogy hiába szabadítjuk fel a házat, nem biztos, hogy ugyanazt a... ezért fogja használni, mert most ahogy egyszer kihasználták, lehet, hogy még egyszer ugyanígy megtörténik. Wanda's story is quite tragic and perhaps not mine to tell. Szóval nem ő. Neki nincs helye, hogy elmondja ezért Wanda sztoriát, mert elég tragikus. Involving Agatha. Agatha? I feel like everyone is avoiding mention of Agatha. Szóval ez mindenki próbálja elkerülni, hogy Agathát említse. You should speak to Sarah about her when you're ready. Jó van, Venom nem érdekel, tudjuk, hogy mi Venom. Visit whenever you like. It's not often I get to converse with a true legend. I hate to admit it, but somehow this ancient forge puts any arc reactor I've got to shame. Who would have thought mystically bound demon power would be so damn energy efficient? Or carbon neutral? Certainly got that new suit of yours done a lot faster Úristen, than I a démon energia, ami ebből a forge-ból jön, az sokkal hatékonyabb és karbonsemlegesebb, mint a reaktorja, amit őt épített. Mi a baj démon a forge-ba? Well, you would probably know more about that than me. I'm still working on a way to keep track of everything that goes bump in the night around here. Whatever they've got trapped down there, it's hotter than hell by a few thousand Kelvin, very pissed off, and really good at weaving synthetic microblends. But tools are just one part of the equation. You gotta know how to use them too. Jó eszközöket ad neki. 300 years before we woke you from your eternal rest? I'm betting you have questions, so ask away, Hunter. Jézusom, mennyi kérdés! Ja, mi a speciálban nagy armorunkban? Mi ez a nagy Impact-resistant szám? carbon composites, some patent-pending alloy mesh, and a few touches from Dr. Spooky over there. And hey, the built-in communicator means we can talk to each other without sending a raven. So it is a marvel, then? Lightweight, nearly indestructible, and modular enough for future upgrades. Future Frankly, I would have used your old upgrades? suit to wax the Mandarin's car. Lehet upgrade-elni is az armorunkat, nem mondod? Hol? Hogy? Vagy itt majd? Jó van, szerintem haladjunk, mert... Anytime. Oh, and speaking of things, remember that creepy gamma goop you found from that hopped-up Hydra soldier? Well, I gave it a peek, and it explains a lot. Mert kiszedtünk igen az a kapszula az évő hidrokatonából. Now, I doubt advanced gamma thermodynamics was a hot topic at Ye Olde Demon Hunting School, so I'm just gonna give you the condensed version. I appreciate that. Szerintem leegyszerűsíti a dolgot, mert Closest I've nagyon ever nem seen to talált, this nem substance is mondtuk el pumping through nekünk Bruce's ilyeneket. veins. Part gamma accelerant, part unknown element. Calling it coil for now, given its unique atomic structure. Man, I love acronyms. Ugyanilyen dolog van, ez évek on a van Monday is. morning. But Hydra doesn't seem to mind. They are using it to get stronger. Valószínűleg, hogy A erősebbek few legyenek. drops would make your average salamander look like Fin Fang Foom. Fin-fan-foom. Thankfully, with a little help from Dr. Spooky and our haunted oven over here, I think two can play at this game. You are not suggesting we start injecting ourselves with it. No, nothing like that.
Though I can see some future applications for my energy drink line, I was thinking we apply this stuff towards upgrading our equipment. I like where this is going. Tehát azt a csaj, hogy Színre Just give megy, me a little time here hogy and I can whip up some pretty fun toys. nekünk is be kell inni, hogy erősebbé tegyen, mint ilyen booster, de nem, a armorunkat fogjuk vele upgrade-elni. Big Tony's Forge of Mystery, we never close. Let's see what we got here. You're welcome, Hunter. És akkor skilleket kapunk. Fél az a hely, az nem meg volt eddig is, a heal. Ez is meg volt. Meg ez is. Ebben mi? Ja, hogy kiasztatok egyet. Most azt upgrade-eli, vagy ad még egyet. Azt ad még egyet. I'm pretty sure Charlie left a steaming coil in the hallway. Third state of matter, indeed. Legyen ez. Hunter, when you have a minute, come meet me in the yard. Upgrade-el kell. Welcome to the yard. At least that's what we're calling it these days. Gyakorló Caretaker put me in pálya. charge of your training. Too bad she didn't listen to me yesterday. Now that we know what we're up against, I think we can all use the practice. Any questions? Nem, menjünk. All right then. Hunter. Upgrade an ability. Practice makes perfect. Caretaker said I need to be a team player. So I guess I'm letting you choose for me too. Ezt az egyet tudjuk upgrade-elni, jó van. All right then. What's up? Tell me about the Midnight Suns. Ja, mi a fasz All ez? right. Ja, kik a What can you többiek? tell me about the others? Ja, a Ghost Rider tudjuk. I'm not asking you to break anyone's confidence. Fine. Which one? Bárki, aki Tell nem. me about Nico. She's the youngest, but she acts like she's in charge. Jól, fiatalabb és úgy csinál, mint hogy lenne a vezér. She's usually right, and she keeps us on track. Szóval I igazán didn't van think we'd get általában, és along, ő but we mindenkit wouldn't be the szél. Midnight Suns without her. What makes you say that? She has a lot of heart, and that's why we let her. Anyone else? Ja, ki az a magik? What do you know about magic? Magic. Keeps to herself. That is it? She's a private person. Until she lets you in, that's all you need to Szóval know. magának való személy, ami nem, When hogy does she nem let people viselkedik össze vele, addig nem At her tudom own is pace. semmit. Respect that, and it'll happen faster than you think. Anybody else? És akkor Robbie meg a What új about Robbie? Ghost Rider. He's exactly what he seems. Well, sort of. He's open with people, easygoing. Sometimes that comes across as dopey, but don't get the wrong impression. He's quick to make friends, and once he does, he's your friend for life. So don't let him down. Hát or könnyen I'll hold it barátkozik, against és you. mindenkivel Anybody sokkal else? tartó barátságot köt egyből. Nobody Kertékel else. jobban ismerik valószínűleg, Sure. mint ők. Thanks, Blade. Mm-hmm. Sure. Like the way you move out there, Hunter. Guess Dr. Strange picked the right supernatural demon hunter to resurrect. I'm Carol Danvers, but you can call me Captain Marvel. Kidding, Carol's fine. Just thought I'd throw a bone to the Avengers PR team. Not gonna lie, going a few rounds in Vampire Guy's Magic Thunderdome sounds like fun, but we've got bigger fish to fry. Well,
Not so much fish as that ginormous, invulnerable sewer monster that swallowed the sanctum. Sewer monster? Every lock has its key. True, if only a man-eating alien demon monster hadn't eaten ours. But that got me thinking. Strange, Caretaker, and the rest of the funky bunch can try and magic their way through that shield all they want. If my time as a pilot taught me one thing, it's that sometimes you've got to find a workaround. Mondja, hogy nem biztos, hogy varázslattal bejutunk, valószínűleg keresünk a másik utat be. Steve's always said they aren't much for talking. But then again, I'm told I can be rather persuasive when I need to be. Just how far are you willing to go, Captain? Let's just say that I'm willing to unleash the power of a quantum singularity white hole on them if need be. A white hole? You'll see. Find me in the war room when you're finished here. There's a few things we should discuss. Oh, and Hunter? Welcome back from the dead. Küldetés. Nothing is certain these days, but these readings are too distinct to ignore. The gamma signature is... Sorry, Bruce, we lost you. Did you say gamma? Yes, Hang on a second. Come on, Tony. You managed to stream the Super Bowl to a Kree battleship 50 light years out. This should be easy. Oh, we waited all year for that game, and you know the Skrulls would have spoiled it for us if they got the chance. Well, can't you just... Most mit kell beszélni? The gamma signature is completely inverted. The daughter nuclei are being reabsorbed into the parent nuclei, which is impossible. If the gamma signature from the sanctum is really that unique, Bruce, then couldn't we just... Sorry, still working out a few gremlins in the system. Try sunlight, and whatever you do, avoid water. Oh, wait, you're being serious? Nem. Tuti, hogy nem. We should be able to track this new gamma signature to its source then, right? Hogy ilyen spéciáliati sugárzás, és vissza akarják kötni a forrásig. Please. Old Central here is ready to grind through that data like chum. What exactly is a central? C-E-N-T-R-A-L. Cognitive encryption, net transmogrification. We'll figure it out later. Sending coordinates now. Hope your gremlins enjoy gamma spectroscopy. Well, he's been a little moody lately, ever since, you know, the problem with the big old green guy. I heard that. Ilyen probléma a Big Old Green-nel. Nem tud Hulkká változni. Or relieved. That makes two of us. Oh, hey. Come on. Happens to everyone. Well, okay, not everyone. Nice work, Bruce. I know that place. Creepy abandoned warehouse in the back. My favorite kind. Anybody up for paying it a visit? Definitely. Aw, see that? Teamwork goosebumps. Teamwork goosebumps, francba. Find me when you're ready. Keressük meg, ha készen állunk. Az ő meg fegyvert. Remélem. Multi-million-dollar piece of experimental technology, and she kicks it. It's been a long time since I've been involved in any major undertakings like this. Maybe too long. It's nice to have a full house again. Én is más küldetés, csak ezt tudjuk választani, úgyhogy sztorim is van. It was just recently that the Hudson Yards Development Restoration Association purchased this entire block. I'll let you think about that one for a minute. Megvették azt az egész házblokkot. Na jó, megint egy rövid szünet, miért ezt elkezdjük, mert úgy látom, hogy rohasó pofázás van. De egy fél perc és jövök vissza és folytatjuk tovább. Csak ami még itt nem tudom mit kéne. Bassza a szemem a sok fény. Na jövök mindjárt.